No, sziasztok, hát haladunk tovább akkor a feladatok megoldásával. Most egy olyan apró videót szeretnék mutatni nektek, amiben csupán szemléltetjük a bit műveleteket. Igazából nem fogunk beletúrni, annyi lenne csak a feladatunk, hogy átnézzük, mi is ez, és mit lehet vele kezdeni, hogyan működik. Bitek.c. És kezdjük a programunkat a szokásos és elmaradhatatlan include standard input-output.h-val és egy int main-nel, üres paraméterlistával, és megalkotjuk ugye a program törzsét. Na most az első feladatunk az az lesz, hogy létrehozunk egy olyan változót. És most meg is fogom nézni, hogy mit adtam meg majd a programban. Úgy emlékszem, csak simán A-t és B-t, ugye elvileg, nem az is lesz. Jó, tehát definiálunk egy A és egy B változót. Ezek egész számok, viszont megadni már úgy fogjuk, hogy A egyenlő 0B, és 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ugyanis ez a 0B az elején nekem garantálni fogja azt, hogy én bináris formában meg tudom adni az A szám értékét. És mindjárt ide létrehozom hasonló módon 0B a B változó értékét bináris formában, ami 8 darab számjegy lesz, ugye? Csak ebben az esetben 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ez a 8 biten megadható maximális érték, ez ellentétben a másik számmal, az A értékével. Azért így adom meg, hogy egyszerű legyen kiszámolni és összevetni a dolgokat. Na nézzük meg, csináljunk egy kiíratást vele. Az A értéke, kettős pont, és ide jön egy százalék I. Most azért nem százalék D-t használunk, mert nem sima decimális értékekkel akarok dobálózni, nem sima egész számokkal, hanem olyan műveleteket kívánok most használni, ahol valami módosító van, mint adott esetben a 0B, lehetne 0X is, vagy ugye, tehát amikor formázott egész számokkal és más számrendszerekkel dolgozok, akkor célszerű százalék itt használni. Gyakorlatban azonos a decimálissal, csak egy kicsit máshogy működik, illetve a scanf is ezt fogja használni, hogyha majd ilyen számot olvasnánk be. Jó, a lényeg, hogy az A változó, ezt oda is írhattam volna, hogy az A változó értéke A a B változó értéke, és megint jön egy százalék i, és a végére pedig egy soremelést teszünk, hogy el ne felejtsük majd a végén, és már szól a fordító, hogy a B betű lemaradt, és most már jó lesz elvileg minden. Ha nem írtam el valamit, fordítás sikertelen, mai függvény. Úgy van, a printf-et elírtam, tehát még először nem is azért szólt. Jó, meg vagyunk. És f5-tel futtatom a programot. És azt írja, hogy az A változó értéke 1, a B változó értéke 255. Na most, azt már, ha én feltételezem, hogy már mindenki tanulta korábban ezeket a műveleteket, úgyhogy ha most a printf-et a következő sorban beírjuk, akkor legyen mondjuk, valamiért a fórumon a kizáró vagy került előre, nincs jelentősége. A lényeg, a kizáró vagy, a vagy műveletet és az és műveletet fogjuk megnézni. Vagy művelet eredménye, kettős pont, és ide zárójelben azért oda rakjuk, hogy milyen műveletet végeztünk el, A kizáró vagy, B, ez a grafikus alt 3 billentyűvel jön elő, ez a speciális jel, és ide teszünk egy helyőrző százalék i-t.
és egy sor emelést. Na nézzük meg, mi az a kizáró, vagy ha már ezzel kezdtem, általában ezt szokták a végére hagyni. A lényeg, hogy a vagy művelettel ellentétben, ugye a vagy művelet az azt jelenti, hogy vagy az egyik, vagy a másik igaz. Na most a kizáró vagy ezt az egyetlen egy esetet veti el, amikor mind a kettő igaz. Tehát vagy csak az egyik, vagy csak a másik lesz igaz. Tehát ebben az esetben mindjárt lefuttatjuk, és megnézzük, hogy milyen eredményt kapunk. És itt megadjuk ezt a bizonyos bitművelet, tehát angolul bitwise. Na nézzük, F9-en lefordítjuk, minden szép, F5, és azt mondja, hogy 254, mivel itt láthatjuk, mind a kettő igaz. Közben nem léptem ki a Discordból. Jó, most már kiléptem. Jó. Kicsit bezavar, elég kellemetlen. Majd legközelebb jobban odafigyelek erre. Jó, tehát itt láthatjuk, hogy mind a kettő egyes, és ebben az esetben nulla kerül a helyére, hiszen hamis kell, hogy legyen, hiszen a kizáró vagy művelet nem engedi meg, hogy itt ez az utolsó két számjegy mind a kettő egyes legyen, azaz a művelet igaz legyen. Ezt az egyetlen egy esetet kizárja a kizáró vagy. Jöhet a következő műveletünk, ezt teljes egészében kimásolom. És azt mondom, hogy a vagy művelet eredménye, és a vagy műveletünk az egy ilyen függőleges vonal, ez a grafikus a W-vel jön elő. És itt is ezt fogjuk megadni, a Linuxban ezt szoktuk úgy is írni, hogy pipe. Tehát egy kis helyet adok, közben néztem, hogy látható ez a betűméret rendesen. Jó, nézzük meg, futtassuk le a vagy. Ugye a vagy esetén vagy az egyik, vagy a másik műveletnek kell igaznak lennie. Jó, és azt írja, hogy ugye itt van, kiirattuk a két változó értékét. Kizáró vagy művelet az 254, a vagy művelet pedig 255, tehát egyel nagyobb, mivel ez megengedi, hogy vagy az egyik, vagy a másik legyen egyes, ezért mindegyik egyesre vált. Na csináljunk még egyet, hopp, ide a végére. Jó, nehogy elfelejtsem ugye ezt a per end. Jöhet az és művelet. Az és művelet eredménye, és ezt az operátort most ugye szoktuk használni, már láttuk korábban címe operátorként, vagy hogyha kettő darabot teszünk belőle, akkor Linuxban is láthatok, hogy egészen másként használjuk. Ebben az esetben csak így használva jelenti ezt a bizonyos bitműveletet. És ide is beszúrom, tehát konkrétan az is művelet eredményét fogja ebben a formában mutatni, és ugye itt van neki a helyőrző szintén, amit átmásoltunk, tehát arra a helyre fog kerülni. Na nézzük, F9 fordítás sikerült, F5. Na és láthatjuk, ugye mit jelent az és művelet, hogyha az egyik és a másik is igaz, azaz egyes szerepel itt a biteknél. Na most, az, hogy mind a két helyen igaz érték vagy egyes érték szerepeljen, az csak egyetlen egy esetben fordul elő, az egyes esetén, a legutolsó biten. Az összes többit eldobja, hiszen csak ekkor lesz egyes a műveletünk. Jó, ez csak így, és csak ebben a formában lehet használni, hiszen egyébként ezt az és jelet, ezt ugye használjuk. Egyéb feladatokban is erre kiemelten oda kell figyelni, nehogy nagyon elbarkácsoljuk, és hát speciális feladatoknál lehet rá szükség. Most még ezt igazából mélyen nem tárgyaljuk, viszont ez a példaprogram is kapott egy külön fórumszálat, és ott meg tudjuk beszélni a továbbiakban, hogyha felmerültek ezzel kérdések, vagy valamilyen lehetőséget, ötletet láttok még benne, akkor ezt ott a továbbiakban ki lehet tárgyalni. Én köszönöm szépen a figyelmet, ez ennyi lett volna nagyjából, és természetesen várjuk akkor a visszajelzéseket, kérdéseket, ötleteket fórumon, Discord cseten, vagy akár a megadott
fórumszálon majd egy új feladatban, hogy esetleg van valakinek ilyen kérdése vagy ötlete. Én köszönöm szépen egyelőre, sziasztok!